Így néz ki nálunk egy mély relaxációs kezelés a Violet Head & Body Spa-ban. Először minden esetben egy fejbőr-diagnosztikát hajtunk végre, ugyanis ezzel tudjuk biztosítani a személyre szabott kezelés hatékonyságát. Ezután jön a fejbőrhámlasztás, egyénre szabott samponos hajmosás és a fejmasszázs a teljes relaxáció érdekében. Az intenzív hajpakolás és olajeszencia mélyen táplálja a hajat és a fejbőrt, amit egy rozmarin illóolajjal végzett gőzkezelés követ. Tovább lépünk az arctisztításra, amit egy nyugtató arc, váll, nyak és dekoltázs masszázs követ, hogy teljesen ellazulj. Végül a revitalizáló arcmaszk frissíti és hidratálja a bőrödet, hogy ragyogó és üde legyen. A teljes kezelés ideje alatt működő egész testes masszázsnak köszönhetően pedig minden izomcsoportodat átmozgatjuk és ellazítjuk. Természetesen a férfiakról sem feledkezünk el, hiszen a Gentleman Time csomagunkkal mi is élvezhetjük a személyre szabott kényeztetést. Az egész élmény 80 percet vesz igénybe, de olyan érzés, minthogyha egy hetet nyaralnál. Szóval foglalj időpontot szalonunkba, ahol a nyugalom otthonra talál.